Sziasztok! Én Bánhalmi Kata vagyok, és köszöntelek titeket az Itt vagyok legújabb epizódjában. Az elmúlt időszakban egyre többektől hallom azt, hogy elakadtak a social média jelenlétükben. Nem azért, mert ne tudnának kommunikálni, hanem a végtelen tartalom között egyszerűen lebénulnak. Vagy nem akarnak jelen lenni úgy, ahogyan azt ma elvártnak érzik. Közben a digitális jelenlét az ma már nem egy külön tér, hanem az életünk szerves része lett, ami a mentális egészségünkre és az önképünkre is hat. De hogyan lehet ebben úgy jelen lenni, hogy ne veszítsük el önmagunkat? Mai vendégem Acél Petra, nyelvész, kommunikációs médiakutató, retorikus. Tartsatok velünk! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. Szia Petra, nagyon hálás vagyok, hogy újra itt vagy. Mindig öröm veled beszélgetni, Kata. A mai beszélgetésünk témáját az a jelenség ihlette, hogy az elmúlt hetekben, hónapokban egyre többet hallom, és egyre többet találkozom azzal, hogy az emberek blokkolnak a social médiától. Azaz kivált bennük egy olyan érzést, hogy egyszerre taszítja őket, ez a végtelen mennyiségű tartalom, ami minden irányból ömlik ránk, és egyszerre mégis ott van bennük valamilyen késztetés, hogy ebben a térben, ebben az új élettérben, amivel valamit kezdenünk kell a digitális világban, valahogy ott legyenek, valahogyan jelen legyenek, valahogyan kommunikáljanak, és ez a kettős késztetés, hogy egyszerre utálják is, és lezárják az egészet, és egyszerre ott is szeretnének lenni, ez nagyon sokakat leblokkol, mind magán emberként, mind persze szakmai úton. Te találkozol ezzel a jelenséggel, vagy egyáltalán téged elérnek ilyen visszajelzések? Úgyis vissza fogok kérdezni, hogy mit értesz azon, hogy leblokkol, de annyiból már az év elején megütött egy érdekes adat, mert hogy volt egy idei kutatás, ami arra vonatkozott, hogy vajon akik igazán használják a közösségi médiát, magánemberként, azok hogy viszonyulnak ahhoz a szokásukhoz, hogy használják. És valamennyien, de nagyon-nagyon karakteresen azt nyilatkozták, hogy nagyon szeretnék, hogyha nem lenne a közösségi média, mert akkor nem kellene használniuk. Magyarán ők voltak az élén annak a gondolatnak, hogy csukjuk be ezt a gyárat. Tehát, hogy ez érjen véget a legnegatívabban a hatásairól a legaktívabb használók nyilatkoztak. Vagyis itt valóban van egy nagyon érdekes ellentmondás, de ez csak látszólag ellentmondás, ha belegondolsz. Valamivel meg kell bocsátanunk magunknak, hogy ennyi időt szabadítunk fel arra, amit nem tudunk eléggé becsülni. És ezt, mivel ezt valahogy úgy oldjuk meg, és ez nagyon érdekes, hogy csináljuk. Gondolj bele a cigarettázóba. Nagyon sok pénzért megveszi a cigarettás dobozt, amire fel van írva, hogy neki a tüdeje, a termékenysége, a csontozata, hogy mindenek károsul. Mit csinál? Idegességében elszívja azt a teljes dobozt. Tehát valahogy úrrá kell azon lenni, hogy csinálom, pedig tudom, hogy nem szükségszerűen jó. És volt a kérdésedben még valami, és ez azért érdekes, hogy miközben látod a folyamatot, te magad is így fogalmazol, hogy na de hát jelen kell lenni. És ez az a döntés, ami azért különösen érdekes, mert ez a kell, ez ám nem valahol fel van írva az ajtó fölé, mint egy örök szabály. Szóval ez a kell, ez a te mondatod, ez az én mondatom. Az érzésnek a komplexitása az, ami engem megfogott, és hogyha saját példából indulok ki, én is elképesztően be tudok sokalni, egyszerűen az agyam máshogy működik, hogyha túl sok időt töltök el a képernyővel, de aztán mégis, vagy a hírek miatt, vagy az ismerőseim miatt, tehát nyilván folyamatosan valami visszakésztet, és a kell, azért használtam ezt a szót, mert azt érzem, hogy ez az érzetünk, mint hogyha ott kellene lenni, és ez nyilván ez a fear of missing out érzés, tehát az, hogy valamiről lemaradunk, hogyha nem vagyunk ott, ez az egyik része, a másik része pedig az, hogy mi is kicsit olyan érzés, minthogyha lenne egy új dimenzió az életünkben, ahol úgy érezzük, hogy az, hogy élünk, létezünk, azt valahogy ott is reprezentálni kell.
Szerintem nagyon pontosan fogalmazol végül, és lett egy új dimenzió az életünkben, és akkor lett, amikor az internet, ami az 1.0-ás változatában csak arról szólt, hogy olvas, keres információt, és a 2.0-ásban, meg aztán a 3.0-ásban, tehát amikor már rátszapta az üzeneteket, meg valahogy furamód megértette a gondolataidat, és azt a pöttyös sárat javasolta, amihez képest előzőleg a csíkosat akartad megvenni. Szóval, hogy ez megjelent, és ugye az igazi különössége az az, hogy itt kapcsolatok vannak, tehát ez nem információról szól. Te komplexitásnak hívod ezt az érzést, tulajdonképpen itt inkább ami gyötrő, az az ellentmondásossága. Hogy miközben tudod, hogy nem kötelező, mégis úgy csinálod, mintha a szolgálja lennél. Hát ugye látunk ilyen adatokat is, hogy az emberek, hogyha maguk vannak, akkor gyakorlatilag hiába határozzák el, hogy nem veszik elő, és nem kezdik el pörgetni az üzeneteket, meg nem swipe-olnak, gyakorlatilag 9 másodpercenként úgy érzik, hogy azért itt valamit tenni kéne. Gondolj bele, hogy ha nem jutsz azonnal valamilyen falathoz az okostelefonodon, ugye ez a másik, hogy gondolj bele, hogy maga a technológia meg egyre kisebb lett. Tehát el tudod a zsebedben vinni, el tudod a füledben vinni, el tudod most már a szemed előtt vinni. Tehát nem kell ma a hátadon egy hatalmas képcsövet cipelned, amit majd valahogy lihegve leraksz, és ott nézel valamit, hanem gyakorlatilag ott van az ujjaidon, az órádban. Tehát magyarán ez a nyugtalanság és türelmetlenség is valahol ott szakítottam magamat félbe, hogy ma, hogyha keresünk valamit, akkor 2 másodperc múlva már türelmetlenek vagyunk, hogy nincs meg. És ugye az átlagos az olyan 5-6 másodperc, ugye pár éve még 9 másodperc volt, még megkapom, már az is gyötrő. És sok filozófus mondja, hogy a türelmetlenség korát éljük, mert a türelmetlenség segít azon, hogy ne kelljen szembenéznünk magunkkal, hogy miért is csináljuk. Tehát amikor azt mondom, hogy ez egy ellentmondás, akkor pont ezt valahogy át kéne hidalni, és ugye azzal jutalmazod magad, hogy tele vagy ingerrel. És te valahogy úgy fogalmazol, hogy téged ez kifáraszt. Nagyon kifáraszt, nagyon érdekes, most fut egy reklám, egész döbbenetes, egy gyógyszerreklám, ami azt mondja, hogy amikor használod az okos készülékeket, meg ez a binge-watching, ugye a sorozatokat, akkor egy idő után úgy megfájdul a fejed, hogy itt van rá egy gyógyszer. Tehát már a gyógyszeripar is Tehát látja érted, most már nem az a gondja az embernek, hogy egész nap idegesítették a munkahelyén, hanem az, hogy önmaga annyit használja ezt a médiumot. Viszont abban igazad van, hogy egy olyan korban élünk, amikor az van, ami látszik. A görögök úgy ismerték ezt a fogalmat, hogy az agón, az, aminek látszani kell. Akkor vagy, ha látszol. És ugye ennek a nehézsége az, hogy ez nincs így. Tehát neked van egy lényed, ami soha nem látszik. Ráadásul ezeken a felületeken te és mindannyian túlcsináljuk magunkat. Hát meg néha mást mutatunk, mint ami van. Sőt, ugye úgy is hívja, azt is szoktuk mondani, hogy ez a túl kontrollálod ezt a személyiséget, aki vagy. Ugye itt nincs spontaneitás, maximum, bocsánat a kifejezésért, hülyeség. Azt meg tudjuk fogalmazni, hogy alapvetően hol van a probléma? Mert ahogy hallgatlak, ez nem egy kommunikációs kérdés, hanem ez egy identitás kérdés, és maga a probléma, amit mondjuk megélünk, amikor sok a social média, vagy ez a ellentmondásos viszonyunk a social médiához, ez önmagában olyan, mint egy ilyen identitás kérdés. Mi a probléma valójában? Mondok néhányat, mert ugye ez a probléma nem mindenkinél ugyanaz. Tipikus probléma, amiért így alakul az életünk, hogy a motiváltságunk alapja, hogy megerősítést várunk. És ugye a közösségi médiának az igazi erénye, hogy nem egyszerűen csak megadja ezt, hanem még számosítja is. Tehát megmutatja a volumenét, téged ennyire becsülnek, neked ennyi ismerősöd van, te ennyi interakciót kapsz LinkedIn-en, te ennyi feliratkozót, így van, tehát gondolj bele, hogy
Milyen nyugtalanítóan izgalmas megnézni, hogy és már látták, mondjuk a podcastodat ennyien, és ennyi interakció van alatta. És neked volt egy célod, ami látszólag ugye, és valóságosan is azért egy profi szakembernek a célja, de valójában azért ezt percenként le tudnád ellenőrizni, nem? Néha csinálom is. Na, hát képzeld el. Egyébként valamennyien így vagyunk vele, tehát mert ez a megerősítés, ez azt jelenti, hogy ezt nekem érdemes csinálnom, holott a valódi motiváltság soha nem múlhat külső megerősítésen. Ez annyira így van, hogy pont az adásokat nézzük, amikor még van egy olyan adás, ami látom, hogy nem lesz annyira nézett, ott mindig el kell beszélgetnem magammal, hogy ez a tartalom, ezt én értékesnek tartom ettől függetlenül is, és itt bejön az érték, hogy mi az, hogy értékes számunkra, vagy mi az, amit mi értékesnek élünk, ehhez feltétlenül kell az, hogy a visszajelzések meglegyenek, tehát a komplexitását én amúgy emiatt hoztam be a témának, mert az ellentmondásossága mellett ott van ez igaz, is. Teljesen igazad van, és abban is, hogy pont az a nem jó ebben a típusú motivációban, ugye Daniel Pink nagy kutatója ennek, ő mondja, hogy akkor tehát a külső befolyásoktól függsz, mert ha nem kapod meg, akkor hirtelen demotivált lesz. Na, ilyet többet nem csinálok. Ezt ugye nagyon sokan úgy kezelik, hogy ez rossz, hogy ha te a külső megítéléstől függsz, vagy a visszajelzésektől függsz, ez egy nettó rossz dolog, ez valóban egy nettó rossz dolog? A függés az igen. Az természetes, hogy az ember a külső interakcióktól kap valamilyen hatást magára nézve. Nézd, Kata, abból vagyunk, az önkoncepciónk, az, hogy te ki vagy én ki vagyok, az minimum 3 dologból áll. Az egyik a minket körülvevő interakciókból, ahogy hozzánk beszélnek. Abból, amit mi ideálisnak gondolunk, értékeknek, fontos dolgoknak, helyesnek, vagy sem. És végül nyilván egyfajta idealizációból, és szerintem ilyennek kéne lennem. Most az természetes, hogy engem motivál, hogyha azt mondja az édesanyám, hogy ez jó. És ugye, tehát hála jó Istennek az édesanyák mindig azt mondják, hogy jó, hogyha szerencsések vagyunk, úgyhogy őket mindig meg is kérdezzük. Vagy csak ugye a pszichológiában ennek is van egy alapja, hogy akkor azokra kéne figyelni, akik úgynevezett fontos mások. Az mit jelent? A fontos más az egyébként körülbelül 5-6 fontos emberi kapcsolat, amit mindenkinek javaslok, hogy keresse meg. Fontos mások? A fontos mások, significant others. Ugye amikor az a környezet, akik nem mindig dicsérnek, azért néha kritizálnak, akik tulajdonképpen más szempontból a te bölcsek tanácsán, te általad felállított bölcsek tanácsának a tagjai. Nem szükségszerűen családtagok. Szerintem a legegyszerűbb úgy gondolni, hogy akikkel a Covid-ban is találkoztál. Egyébként az egy nagyon érdekes mérőfoka volt, hogy mi az, amit akkor sem engedsz el emberi kapcsolatot, hogy a Covid van. Tehát, hogy akár te kockáztatsz, hogy megkapod, akár őt veszélyezteted, mert van annyira fontos, és ő is belemegy. Szóval csináljunk egy Covid-tesztet, hogy kik az igazán fontos mások, bármilyen szomorúan is hangzik ez abból a kontextusból. De ugye mondtad, hogy feltétlenül baj, az baj, ha téged egy számosságban mérhető külső dolog motivál. Hát gondolj bele, amikor kapsz egy olyan személyesen, amikor kap az ember egy negatív visszajelzést, amit tudjuk, hogy minimum 5-ször, de azért akár 9-szer jobban számít, mint hogy valami jót kapsz. Ugye emlékszem, mi is beszélgettünk egy beszélgetésünkről, aminek kapcsán a sok csodálatos visszajelzés között volt egy picit olyan, talán nem annyira, és az ember azonnal azt említi meg. Hát itt ilyen gyarlók vagyunk, nem gyarlók vagyunk, hanem függők vagyunk. És mivel torzít a negatív felé, elkezded benne látni a negatívat, ez ráadásul frusztráltál, ez nem elég, hogy fáradt vagy, de frusztrált is vagy. Az a jó motiváció, amiben téged arra, hogy te egy új beszélgetést elhelyez, nem az hajt, hogy az előzőt hogy fogadták, hanem az az út, és az a küldetéstudat, és a te szabadságod. Ez a szakmai social media jelenlétben azt hiszem, hogy könnyebben kezelhető, mint a személyesben. Mert a személyesben ma mi történik,
Elmegyünk reggelizni, lefotózzuk, feltesszük. Elmegyünk edzésre, lefotózzuk, feltesszük. Elmegyünk egy baráti találkozóra, elutazunk, és gyakorlatilag egy képtárrá válik a social media felületünk, és aki pedig fogyaszt, az pedig azt nézheti, hogy na, ő megint elutazott, de jó, ő megint edz, és egy ilyen tartalom, nem is tudom, tehát maga a befogadott tartalom az elkezd úgy hatni a pszichés állapotunkra, ami nem minden esetben hoz jó érzéseket. De miért gondoljuk azt, hogy ezzel nehezebb bánni? Ezzel a legkönnyebb bánni, mert itt egy ilyen 1/1 játékban vagyok, én döntök magamról. Hát egy szakmai beszélgetésenél bonyolultabb, mert van esetleg egy beszélgető partnered, egy helyszín, ott elkezdesz kontrollálni. Pont ez az érdekes, hogy pont azt a minimumot veszítjük el sokszor, ami ennek a helyzetnek az előnye és ajándéka, hogy hát erről magam dönthetek. Ugye beszélgettünk már erről, de amikor megfogod azt a telefont, és lefotózod azt a nyomorult reggelidet, vagy nem nyomorult, lehet, hogy csodálatos és bőséges, és mindenkinek kicsordul rá a kicsordulni valója, hogy amikor úgy döntesz, akkor vedd a kezedbe, és kérdeznek, hogy ezt most mi helyett csinálom? Mert az, hogy miért, az lehet, hogy azért, mert annyira gusztusos, ugye, arra még tudok válaszolni, de mi helyett? És miért pont reggelit? És ezek az egyszerű kérdések, amiket 4 évesen olyan jól fel tudunk tenni, ezek felnőtt korban is nagyon hasznosak. De ugye kérdezted, hogy mi mindenért csináljuk. Az egyik tehát például azért, hogy megerősítést kapjunk, de lehet, hogy például ezt a magánéletünkben, ezt a nagyon sok önkifejezést, ezt azért is csináljuk, mert tulajdonképpen vágyunk, valami hiányzik az életünkből. Tehát ez egy hiányviselkedés is. Tulajdonképpen mondok néhányat. Nem fáraszt el, és nem tölít meg eléggé a hivatásom. Tehát olyan dolgokkal kell foglalkoznom, amelyek nem kötnek teljesen le. Nincs meg elérhetően az az emberi kapcsolatom, ami sokszor éppen elég lenne. Tehát nem élek egy olyan közegben, akiktől megkapom ezt, és akiktől elég, hogy ezt megkapom. Alapvetően ugyanilyen indok lehet az is, hogy tartok az egyedülléttől. Nem érzem jól magam a saját társaságomban. Tehát én szerintem mindenkinek van egyébként ilyen időszaka. A kamaszkor az tipikusan például egy ilyen időszak. Azért mondják, hogy az ember a közösségi médiában regresszív lesz, tehát visszahullik a gyerekes kamaszkori énjére. Mert nem akarok egyedül lenni, ezért állandóan gerjesztem ezt, meg ellenőrzöm, meg ráteszem, meg most látták, de nem, de csücsöri, de nem, de a hajszálom, Istenem, meg a profilképen, meg most kéne cserélni, tehát ez is benne van. Tehát alapvetően azért nagyon sok olyan személyes indoka lehet, önmagában például az unalom előli menekülés. Valamiért úgy érezzük, hogy semmit csinálni, az rettenetes. Az maga az űr, a fekete lyuk, belehullani abba, hogy én most éppen csak itt ülök a buszon. Jelzem, ülni a buszon is cselekvés. A körülöttünk lévő emberek pásztázása külön élmény. Sztorik odaképzelése emberekre megint csak külön élmény. Valamiért a kultúránk mindent, ami csend, adáshibának érez. De ez csak a médiában adáshiba. Az a természetellenes. Az ember életek tele kell, hogy legyen csenddel. Az elmúlt években nagyon nagy, jóval nagyobb szerepet kapott a személyes márkaépítés, és teljesen mindegy, hogy egy vállalkozóról beszélünk, egy szakemberről beszélünk, vagy egy multiban dolgozó vezetőről, vagy munkavállalóról beszélünk, az, hogy mutatunk magunkból, és ezáltal kapcsolódhatóbbá válunk, mint hogyha valami sikerfeltétellé vált volna. Te ezt hogy látod? Bizonyos értelemben a jelenlét ezeken a fórumokon és a jól kontrollált profi, ám de személyes jelenlét is majdnem egy kicsit elvárássá vált. Én ezt látom mostanában, hogy ugye
neked gyakorlatilag a személyes életed minden megpályázott munkádra akár referenciád lehet, és ez egyre inkább, mintha elvárás lenne, és ezt problémának látom. Mert ez tulajdonképpen arra serkenti a fiatalokat is, az idősebbeket is, hogy itt egy ilyen túlkontrollált, hamis, ám de állandóan izgató feladatként valamilyen képet magáról tápláljon, hiszen ezt majd egyszer valaki megtalálja. Tulajdonképpen úgy visel, olyasmire kényszerít minket tulajdonképpen a munkavilága is, meg az utánzás. Tehát az, hogy a másik is csinálja, tehát magyarán én nem maradhatok ki. És ez nem a kimaradása a dolgok izgalmából, hanem ez egy Gilbert nevű, egy Gerard nevű kutató mondja, hogy alapvetően nem versenyzünk egymással, hanem mohón utánozzuk egymást. Tehát neki bejött, akkor én is ilyet szeretnék. Hát ugye erre épül a teljes, amit úgy viccesen csücsürítés kultúrának is hívunk, hogy mindenki egyformán áll be, hogy tudjuk, hogy mi az előnyös fotó, hogy a nő tegye előre a lábát, hogy így kell tenni. Tehát magyarán az nem a versengésnek, hanem az utánzásnak a jele. Tehát kapunk egy kényszert, tulajdonképpen ma már a professzionalizmus világából, és össze is mosódik a kettő. Tehát gondolj bele, hogyha te egy olyan munkára pályázol ma, ami ilyen mondjuk munkaadó az egészségtudatosságot fontosnak tartja, akkor lehet, hogy te már időben elkezdesz azon gondolkodni, hogy a te egészségtudatos bánhalmi kataságot, mint személy, hogyan tudja majd egyszer ezt alátámasztani, amikor ezt rólad megtalálják. Hát ugye a kínai egyetemista lányoknál figyelték meg, hogy ugye ahogy elvégzik az egyetemet, jelentkeznek munkakörökbe, és tudják, hogy amikor a munkahelyre jelentkeznek, ott valami megnyerő arcot kell mutatni, tehát csinálnak egy filterált képet az önéletrajzukra, úgyhogy már egyetemi évek alatt megkezdődik az arc átszabása. Ugye? Tehát, hogy mire odaérek, én már olyan szép legyek. Tehát ez a fajta felkészülni a személyes létemben arra, hogy egyszer csak látszódom, az már arról szól, hogy látszódjak. Én mindig azon mosolygok, Kata, hogy minden tanár oda van, hogy te jó ég ezek a gyerekek, szóval elképesztő, mit használják a digitális médiát. Értem, de elnapló van. És a tantárgyak ott vannak digitálisan. Tehát tessék parancsolni, hogy mit is kéne itt csinálni. Tehát ez persze, az iskolát az csinálja digitálisan. Véletlenül se csinálja digitálisan a saját életét. Hát nyilvánvalóan ez egy olyan dús környezet, hogy ebben részt akarunk venni. Még a személyes dolgoknak a kitárására visszatérve, ez a TikTokon lett egy trend, de talán már nem csak ott, hogy tényleg emberek a nehézségeiket, a kínlódásukat megosztják, és ez egy ilyen tényleg divattá vált, akkor én is felvállalom, hogy nekem milyen nehézségeim vannak, én is elmondom, hogy mit összeküzdöttem magam, és kinyitod az internetet, és mindenkinek vagy a szépségét és a jó dolgait látod, vagy a nehézségeit és a nyomorát, és hogy kíváncsiak vagyunk ennyire egymásra? Egyrészt egy nagyon fontos dolgot vetsz föl, sokan mondják, hogy vagy hát legalábbis van egy filozófiai iskola, ami azt mondja, hogy a TTT korában élünk. Mindenki türelmetlen, erről már beszéltünk. A tudomány, tehát mindenki valamilyen jó kis statisztikát, adatot, kutatást szeretne arra, hogy az ő kis dolga mivel igazolható, igen, és az utolsó a terápiás. Tehát annyiból van egy változás, vagy áttolódás, hogy most van egy új digitális trend, hogy nem a szépségemet mutatom meg elsősorban, hanem az irgalmatlan traumáimat. Na most azért itt ez egy régóta jóléti társadalmakban élő emberekre vonatkozó furcsa tünet, hogy amikor az igazi problémád az, hogy apukád egyszer rácolt csúnyán, és nem akarok gúnyolódni, mert ez nyilván lehet egészen komoly probléma is, de azért azt tudjuk, hogy nem szükségszerűen van így, tehát hogy az emberek hajlamosak fölnagyítani a traumáikat. Amikor mondjuk természetes biológiai folyamatokat súlyos társadalmi traumáként állított, tehát 50 éves lettem. Hát szóval mindenkinek jelzem, hogy eljön, ha csak nem
történik valami, el fog az jönni. Jó esetben az eljön. 50 év, és talán szerencsésebb nem traumaként készülni rá. Tehát a terápiás kor az elkezdett olyan értelme visszahatni, hát menjenek el a kedves és a figyelmükkel minket megtisztelő nézőink, hallgatóink, mondjuk ma egy könyvesboltba is nézzék meg a top listát. Hogy az első 5 helyen kizárólag terápiás könyvek, hogy dolgozt föl, hogy volt családod. Ugye tudjuk, hogy a család az egy idealizált dolog, de mindenkinek van gond a családjában. Tehát a legnagyobb problémaforrásunk, meg a legnagyobb örömforrásunk is. Hogy hogyan döntsd el, hogy te miért lettél ilyen. Tehát ez a terápiás kor, ez nagyon meghívja ugye a digitális jelenlétben is a szereplőt arra, hogy tárulkozz ki. Nem beszélve még egy dologról, nagyon érdekes, hogy abban a pillanatban, ez egy alapvető emberi tulajdonság, amikor azt akarjuk, hogy a másiktól visszajelzés jöjjön, azt nagyon gyakran önfeltárulkozással tesszük meg. Tehát ha te valakit arra akarsz, mondjuk egy vonaton találkoz egy vadidegennel, arra akarsz hívni, hogy ő nyilatkozzon meg, szóval meg akarod ismerni, akkor először magadról fogsz beszélni. Hogy te milyen vagy. Erre azt mondják Ez egy nyitás, nem? Erre azt mondják a kutatók, hogy először beleteszed a tőkét, ugye, ez a 70-es éveknek a nagy gazdasági elméletein alapult, hogy először belerakod a befektetést, és ez megindítja őt arra, hogy ő is önfeltárulkozzon, tehát te sokkal hamarabb jutsz tőle is információhoz. Alapvetően ez akkor egy formája a kapcsolatteremtésnek, ami önmagában jó. Tehát, így hogy teremtünk kapcsolatokat. Magyarán a digitális médiában te tudatosan vagy tudattalanul így éred el, hogy rád kattintsanak, meg akció legyen, meg interakció legyen. Az egy más kérdés, hogy utána holnap után őnek is megjelenik a TikTok videója a saját traumájáról, vagy a saját nem filteráltságáról. Volt nálam egy szociológus professzorasszony, Dávid Beáta korábban adásban, és ő világított rá, hogy milyen volumenű egészségügyi probléma ma a magány, és ez egy kicsit olyan, mintha digitálisan próbálnánk betölteni, amit te is mondtál, azt az űrt, amit az izolált életünkben megélünk, emiatt kapcsolódni próbálunk, emiatt megosztunk, még a traumáinkat is megosztjuk, közben azt is hiszük, hogy ez a siker feltétele, és ahogyan ez így gyűrűződik be, aztán látjuk, hogy mindenki más is ezt csinálja, gyakorlatilag egy még nagyobb nehéz érzésbe találjuk önmagunkat, mert nem lettünk kevésbé magányosak, cserébe versenyzünk egy pályán, ahol lehetetlen nyerni, vagy egyáltalán folyamatos meló, hogy egyáltalán látszunk folyamatosan, és ez egy ilyen gyűrűződő feszültség lesz rajtunk, és én valahogy így magyarázom azt a jelenséget is, hogy engem teljesen mindegy, hogy magánemberként, vagy akár a kommunikációs szakemberként megtalálnak ilyen problémával, hogy akkor én most mit mondjak, vagy minek van ma még egyáltalán értéke, vagy van egyáltalán bármi értelme, hogy én a social media felületeimen bármit csináljak. Neked erre mi a válaszod? Éhség. Tehát az, amiben ez a rendszer tart minket, az egy nem elmulasztható éhség vagy szomjúság. Olyan, mintha minden korcs csak szomjasabbá tenne, mintha minden falat egyre éhesebbé tenne. Pont az a valóságos kielégülés marad el. És ezt észre kell vennünk, és vajon miért marad el? Miért nem elég, hogy kitettem, és tetszett az embereknek? Vagy miért nem elég, hogy én szépnek látom ezt a képet? Azért nem elég, mert nincs meg, mert valójában nem vagyok ott, nem vagyok jelen, nem történt velem semmi. Csak úgy tűnik. És ezért van az, hogy nem lehet látszat ételt enni, mert az nem lakat jól, de majdnem olyan, mintha megettem volna. Tudod, ez egy kicsit olyan, mintha egy tálcsülök, most nem tudom, miért a csülök jutott eszembe, de mondjuk egy tálcsülök helyett azt mondják, hogy itt van egy pasztilla, nyerd le, ez a csülök. Tehát ott kell lenned, érezned kell az illatát, tele kell vele lenned, rá kell szánod azt a mennyiségi időt, míg az elfogy. De ez így gyorsan történik, nem valóságos, a Baudrillard mondja, hogy szimulákrum,
te is, és minden, amit teszel, tulajdonképpen látszatcselekvés, nem valóságos. Hát ugye ezt szoktuk mondani, hogy fantasztikus elmenni úgy tüntetni, hogy kattintottál. Tehát köszi szépen. Tehát az egész más, mikor elindulsz a város egyik feléből, felveszed a cipődet, esik az eső, 3 óráig tart az egész, tehát hogy attól elfáradsz, azt nem akarod 10-szer megismételni, de itt szinte nem történik semmi. És erre a magány vonulatra visszatérve, azt is kell azért látnunk, hogy az, akit ez igazán elkap, és aki igazán itt keresi a kapcsolatokat, azért a személyiségvonás is. Tehát hogy nem egyszerűen csak a körülmények, hanem arról is van szó, hogy te visszavonulóbb vagy, nem tudod magad megértetni. Voltaképpen nincsenek meg azok az eszközeid, amivel megszerezd azokat a valóságos kapcsolatokat, amitől működik, hogy ne ilyen bonyolultan fogalmazzak. Ez olyan egy kicsit szociálisan, vagy társas életben, mint hogyha valaki pizzafutár lenne pizza és motor nélkül. Tehát ki akarom vinni azt a pizzát, és gyorsan szeretném kivinni, de nincsenek meg hozzá az eszközeim. Jó, hogy behoztad amúgy ezt a személyiségvonást, mert én azt tapasztalom, hogy mondjuk egy impulzívabb ember, én is az vagyok, nagyon sok felé kommunikálok, nekem ezen a felületen is azért nagyobb interakcióigényre van szükségem, mint sok más embernek, aki mondjuk kevésbé impulzívabb vagy visszavonulóbb, ezért nem biztos, hogy ez így nettó jó vagy rosszként bekategorizálható. Tehát, hogy ha valaki impulzívabb, vagy valakinek nagyobb az interakció észsége, akkor is feltétlenül probléma ez? Nézd, amikor a 10-es években elkezdtek ugye ezzel foglalkozni, mit tesz velünk a közösségi média, akkor azt mondták, hogy 3 vagy 4 nagyon karakteres dolgot tesz velünk. Az egyik, hogy gyerekesebbek leszünk, tehát tudattalanabbak. A másik, hogy sokkal jelentőségteljesebbek leszünk a magunk számára. Tehát ez egy furcsa egoizmus, narcisztikusság, ugye erről sokat beszélünk, de mondjuk ki inkább ezt az én központoságot, tehát elkezdesz magaddal foglalkozni. Most, hogyha ezt lefordítanánk a hétköznapi életre, ez állandóan, mint magadat fogdosnád, vagy folyton öltözködni. Szóval egy kicsit szerintem ezek a szörnyű képek segítenek abban, hogy az ember valójában ezt csinálja, csak üzenetekkel. És a harmadik az impulzivitás. Nézd, Kata, az impulzivitás önmagában egyfajta, mégiscsak egy kitettség. Tehát jobb nem impulzívnak lenni. Tehát jobb nem mindig az ingerek hullámán táncolni. Jó az, ha vannak céljaid, ha tudsz ezért visszafogottabb lenni, hogyha tudsz tudatos lenni abban, hogy mire ülsz rá, vagy mire nem. Tehát önmagában az impulzivitás nem segít abban, hogy kiegyensúlyozod, hiszen egy állandó ingerelhetőségnek is a jele. Ha úgy kérdezted volna, hogy jó-e, hogy nyitott vagyok ezekre, vagy kíváncsi, az jó. Csak az a kérdés, hogy miért. Tehát arra tudj magadnak választ adni. Én egyébként, én nem tudom te hogy vagy, de néha reggelenként az ember úgy elhatározza, én megpróbálom ezt, hogy most elindulok, és most nem fogok ránézni a villamoson, vagy a buszon, vagy a kocsiban maga mellett heverő, vagy a biciklin mobilra. És nagyon érdekes, hogy azon elnevet az ember, és hozzányúlok. Tehát elindul a kezem, mert kéznél van. Tehát, hogy ne legyen kéznél akár. Tehát, hogy ne mondd azt, hogy mert én impulzív vagyok, mert én Bánhalmi Kata, én ugyan impulzív. Hát ki mondta, hogy te impulzív vagy? Ez messze vinne, ez eleve ne gondolkodjunk úgy magunkról, mint akik változtathatatlanok. Abszolút, és eszembe jutott, hogy jártam egy képzésre, egy ilyen coachképzésre, ahol olyan minőségében foglalkoztunk a digitális jelenléttel, hogy ugyanaz az ilyen, tényleg amikor valaki mondjuk kirak magáról egy képet, és csak arra szeretné kapni így a visszajelzéseket, hogy ez mennyire más, mint amikor van benned egy megdolgozott gondolat vagy élettapasztalat, amit azért adsz át, és azért ilyenre is van sok példa az interneten, mert
úgy érzed, hogy ez a megdolgozott tapasztalat másnak segítségére lehet, de azt nem feltétlenül kell egy profi fotóval kitenni. És nagyon őszintén mind a social media függés, mindez én ezt úgy szoktam hívni, hogy ez a fény visszaverés, hogy ebbe nekem saját magamnak is még nagyon sok tanulni és fejlődni valóm van, de abszolút egyetértek veled, és hogy ez lenne valahol az irány, hogy a kitettség ne legyen ekkora, és a kényszer, és ez a függés, ez fel legyen ismerve, és ennek meg tudjuk nézni, hogy mi a valódi háttéroka. Ha meg kéne fogalmazni az egészségünk szempontjából, mert most egy egészségről szóló műsorban vagyunk, az egészségünk szempontjából mit tudunk tenni annak érdekében, hogy a helyére billenjen az életünkben a social media és a digitális világnak a helye? Szerintem kezeljük ezt úgy, mint a gluténérzékenységet, vagy a laktóz érzékenységet. Tekintsük úgy a vágyunkat a social médiában való jelenlétre, mint ami egy negatív tünet. Tehát magyarán szóval ezt a mohó vágyat, ha az nagyon mohó, akkor tekintsük úgy, mintha az lenne a laktóz. És vegyük észre, hogy mi erre érzékenyek vagyunk. Tehát nekünk ez valamiért fontos. Vagyis szerintem a törekvés nagyon egyszerű. Mentesség. Tehát megkeresni azokat, például azt a környezetet, ahol ez nem lehet minden pillanatnak a résztvevője. Megkeresni azt az idősávot, amiben ez nincs ott. Megkeresni azt a napszakot. Beiktatni olyan beszélgetéseket, amelyekben nincs ott nálunk. Ugye tudjuk, hogy még a kikapcsolt telefon is irritál minket, mert arra gondolunk, hogy folyik ott egy másik világ, és én most pont nem látom, hogy ki lájkol engem. Tehát alapvetően megkeresni olyan érdekes, hogy receptnél ezt könnyen megcsináljuk, könnyen kihagyjuk belőle azt. Könnyen elmegyünk még 2 kilométert egy olyan cukrászdába, amiben nem tudom, laktózmentes süti van. De valamiért ezt nem. De miért nem? Tényleg azt gondolom, hogy csak egy lépés, és persze közben azért bocsássuk meg magunknak, hogy néha elrontjuk. Tehát nem, szóval az ember itt ne legyen egy ilyen önkínzó, mazoista, aki ezt nem bocsátja meg. Ez egy alakulás, ez egy folyamat. Itt lehet úgy is, hogy nem megy. De nagyon érdekes, hogyha viszont sikerül, akkor elkezd úgy működni körülöttünk a világ, hogy elkezdenek minket utánozni. Tényleg ez lehet, hogy jó. Ez nem is volt olyan bonyolult. Sőt, mondok egy érdekes dolgot, mindenkinek ajánlom figyelmébe, nem dől össze a világ. Szóval fantasztikus, hogy az ember megérzi, nem vettem el, és itt van a világ. A mai beszélgetésünket megbeszéltük, hogy folytatni fogjuk a szakmai részével, és ezt én most emiatt nem is nyitom ki, hogy a sikernek mennyire feltétele ma az, hogy az online térben látszódjunk, úgyhogy én nagyon szépen köszönöm, hogy ma itt voltál, és hamarosan akkor ezt folytatjuk. Megtisztelő volt, köszönöm. Nektek pedig köszönjük a figyelmet, az Itt vagyok egy hét múlva folytatódik, addig is ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, és kövessetek be minket. Ezután az adás után nehéz kimondani, de a social media felületeinken. Sziasztok! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával.